Csillagára nézett, megszáll egy titkos, gyönyörű igézet, ilyenkor decemberben. Bizalmas szívvel járom a világot, s amit az élet vágott, beheggeztem a sebet a szívemben, és hiszek újra égi szeretetben, ilyenkor decemberben. És valahol kétkedő beszédet hallok, szomorú nézett. A kis Jézuska itt van a közelben. Legyünk hát jobbak, higgyünk rendületlen, és ne csak így decemberben. Mikor Jézus megszületett, tiszta volt az ég. Aprócska kis csillagtüzek égtek szerte szét. Köztük egy, a legfényesebb, mindig arra várt, hogy a jó hírt megmutassa szerte a világba. Fényes csillag, vándor csillag, három bölcs fölött reményt hozott, s reményt adott, amíg őrködött. Aztán fénye elhalványult, de ha akarod, minden évben, decemberben újra felragyog. Szent karácsony éjjelén gyertyafények gyúlnak, zengte szívből dal körünk kedves kis falunknak. Áhítatról álmodunk, békéről, szépségről, minden ember vegye most elő ezt szívéből. Mert a jóság bennünk lakik, csak félünk kiengedni. Félünk, hogy a rossz emberek el fogják azt venni. De tudni kell, a szeretetünk soha el nem fogyhat, hisz ezt táplálja életünk, ettől szép a holnap. Még a csillagok is nekünk világítnak, hogy az ünnepséghez utat mutassanak. Nem baj, ha fúj a szél, vagy akár zord az idő,
minden ember lelkéből melegség tör elő. Lelkünk díszbe öltözött az ünnep örömére. Kérem szépen, emberek, ne vegyék ezt még le. Akár örökre maradna, én bizony nem bánom, ha a szívekben mindig ott bújik a meghitt karácsony. És áhítattal tölti el a szíveket. A templomban zúg a harang, hív mindenkit misére. A szívekben nincsen harang, ez a megbocsátásnak éjjele. Jézus születése napján kigyúlnak a fények, ajándékul bármit kaptál, adni jobb, megérted. Bárcsak tarthatna örökre, minden szép nap karácsony. Lelkünk vízbe öltözne, és nem lenne gond a világ. Szól a csengő, száll a dal, itt van a karácsony. Aranycsillag tündöklik a fenyőfaágon. Gyertya lopva, mennyi fél, mintha fa égne. Ha nem volna karácsony, felszállna az égbe. Ott lobogna a fenyő, mint egy tüzes csillag, amelyről éjszaka szikra esők holnak. Itt van most a fenyő, itt van mi nálunk, s amíg itt lesz,
mindnyájan ünneplőbe járunk. Fénybe rezeg a fenyő, lobognak a gyertyák, ünnep van ma, karácsony látogatott hozzánk. Karácsonykor a szeretet ünnepén nevessen árnyékot a szeretet fény. Az angyalok figyelnek bennünket, egyővé tartozás veszítse kedvünket. Karácsonykor a szeretet ünnepén a szeretet lehetne a költemény. Az övéit szerethetné mindenki, s az életet jól lenne boldogan. Este, mikor kigyúlnak a karácsonyi fények, a gyermekkori álmok egy percre visszatérnek.
ekkora szemekben a szeretet fénye lángol, s a gyertyafénynél még a csillag is táncol. Mikor a fenyő illata megérinti szívünk, ezen az estén kicsit az álmokban is hiszünk. Nem szeretnénk mást, csak boldogok lenni, s másokért a szokottnál is többet tenni. A rohanó világban megkoptak a fények, halványak a hitek és halványak a remények. Nem szeretnénk mást, csak hinni a szóban, őszintén szeretni és bízni a jóban. Legyen ma templom minden ember szíve, melyben a lélek szárnyat bontogat. Karácsony édes ünnepén legyen imádság minden gondolat. Legyen ma templom minden ember szíve, s legyen a templom tiszta, szent, fehér. Karácsony édes ünnepén Istennek tetsző legyen a kenyér. Szálljon a szívünkbe áldott akarat, eszkös egybe mind a kezeket. Karácsony édes ünnepén te légy vendégünk, jóság, szeretet. Akire könnyet osztogat az élet, és kín a napja, kín az éjjele, karácsony édes ünnepén ne fuss előle, ó, beszélj vele. Testét takard be, s enyhíts sok sebét, ó, lásd meg, tudd meg, testvérő veled. Karácsony édes ünnepén a szíved szépül, őt, ha öleled. Az ember szívek örök élő őre, tegye ma össze mind a kezeket. Karácsony édes ünnepén maradj vendégünk, jóság, szeretet. Az első hó, újra jégvirág nő az ablakon, szán csengő, hangja szól. És eljön a nap, miről álmodunk, mikor szeretetet kapunk és adhatunk. Szép ünnep, vigyázz rá! Az ünnep, ha a lelkünkben él, legalább egy napig az ember csak is jót remél. Valós igaz szívből jövő mondatok, mindenhol szeretetet rejtenek az ablakok. A bársonyt akarunk nekünk, a frissen hullottó kívánjuk, együtt békés legyen majd az évforduló. De ma még fenyő illat tölti be az éjszakát, holnap az ellenség is legyen igaz jó barát, igaz jó barát. Karácsonyról énekelnek a gyermekszájak. Áldott melegség, mi betölti a szívem, ha hallom egy gyönyörséges gyermek éneket. Csendes éj, hallom a szerint kis hangot. Majd a picin kis templom harangot. Szent estén az angyalok őriző szeme véd meg minket, s eltűnik a bánat szeme. Együtt van a család, végre, újra mind. A békesség angyala szeretetet hint. Édesapa,
édesanyja, a gyerekek, nagyszülők és az ismerős emberek. Boldog mosoly leveg arcokon, kedvesen. Csendes ég, halik a lágy gyermekének, így őrzi szépségét áldott szent estjén. Szent estéjjelén sétálni a legszebb élmény. Ünneplőbe öltözött a világ, a szeretet járját. Nézem a mesés fákat, sok színes lámpa, szívem átjárva, melegséget árasztva. Oly mesés ilyenkor a világ, feletteti minden a bogóját. Látni lehet mesés házat, szerényebbet, másabb. Az ablakokon belesve mindenhol csillogás, szikrázó gyertyák, s van, hol ajándékhegyek, de van, hol csak egy ölelés lehet. Sokan csak úgy önfeledten az asztalhoz ülnek. Egy vagyonnyi díszt aggatnak fel a fenyőfára, míg mások nem telik rá, talán csak egy fenyőágra. Sokan tehetősek, tétlenül ünnepelnek,
míg sokan ez idő alatt fáznak és szenvednek. Nem attól karácsony, ha luxusban iszunk, eszünk, hanem attól, ha szeretünk, és legalább ekkor jót teszünk. Nem azt mondom, hogy mondj le arról, amiért megdolgoztál, hanem arról, hogy állj meg egy percre, és a szíveddel gondolkozzál. Adakozzál, ember, csak egy szelet kenyeret, és meglátod, sokkal tisztábban éred meg ezt az ünnepet. Ezzel kívánok most nektek békés és szeretetben gazdag ünnepet. Ha meggyújtjuk a gyertyát karácsony estéken, s csodáljuk a szép fát a táncoló fényben, díszes csillogása, s a szeretet lángja, szívünket, lelkünket teljesen átjárja. Együtt van családunk boldog ölelésben, a szemek ragyognak meghitt élő fényben. Béke honol bennünk, ünnep földön s égen, sok-sok csillagfény van a szeretet tüzében. A nagy mennybolt már az ég kékében fürdik, az égi testek is mind üdvözletük küldik. Mint a felékesített karácsonyfa, csodás, oly szép a szeretet s boldog gondoskodás. Bárcsak földünk népe is egy nagy család lenne, s lenne mindig béke és szeretet benne. Ha egyszer lejárna a nagy viszályok kora, lenne több megértés és boldog harmónia. Ajándékot adni és kapni, mi nagy öröm. Megcsókolni egymást és hallani, köszönöm. Elgondolkozhatunk már most, ki mit tegyen, hogy hasonló élményünk évközben sok legyen. Nem nagy dolgokon múlik sokszor, éppen azon, apró figyelmesség is segíthet nagyon, s a jó szó békéltet. Van, ki erre vágyik, mint sivatagi vándor, hogy elérjen oázist. Nézem az égő gyertyát, mi egyszerű lángja, mégis olyan élő, s lelkemet átjárja. A szép karácsonyfát ő még szebbé teszi, ugye fontos minden, akármilyen kicsi. Köszönt a szomszéd, már még történt ilyen. Rendbe tettem a szekrényt, és az autóm pisztolet. A földön lent, s az éjben fenn, jó érzés a szívünkben, itt a decemberben. Itt a decemberben. Az asztalt körbeül, már fenyőfa is kész. Segít, hogy búcsúzz most a könnyektől. Hát írjuk át, színezzük át egy újabb év minden új napját. Boldog karácsony, jó benned. Boldog karácsony, mindenkinek. Yeah.
fogsz az élettől. Ez a dal segít, hogy búcsúzz most a könnyektől. Hát írjunk át, színezzünk át, egy újabb lép minden új napján. Boldog karácsony, jó lehet, boldog karácsony, mindenkinek. Boldog karácsony, jó lehet, boldog karácsony, mindenkinek. Örömökben gazdag ünnepet kívánok, teljesüljenek be csillagfényes álmok. Szerető szívekre fénylő áldás szálljon, gyönyörű világunk fényszigetté váljon. Legyen ma boldog minden ember, ahol szeretet van, hit, ott más úgy sem kell. Itt van a mennyország, itt a földi lényben. Csak jól el lett rejtve az ember szívében. Majd, ha minden ember a szívét kitárja, a szeretetős mint végre megtalálja. Rálel az útra, mely a mennybe vezet, amit a szeretet szépen kikövezett. Kedves embertársam, kívánom, találj rá! Kell, hogy világoddal megértővé váljál. Lépj az igaz útra, legyen benned béke, s ne legyen kétséged, hogy ennyi elége. Hidd el, csak ennyi kell. Varázsos az ünnep, ha a félelmeink végleg tova tűnnek. Gyertyafény tükrében megtisztul a lélek, s elmondhatod, végre mennyországban élek. Idén a karácsony szeretetben, minden szerető szív fényben ünnepeljen. Legyen időnk végre egymásra figyelni, a rohanó világban békét ünnepelni. Kapjon könnyed szányra a karácsonyi ének, teljen meg örömmel a szív és a lélek. Színes gyertyák lángja fényesen lobogjon, minden szerető szív boldogan dobogjon. Legyen a karácsony gyógyító szép ünnep, mikor a félelmeink a messzi múltba tűnnek. Elment szeretteink újra visszatérnek. Feltörnek lelkünkből a csoda szép emlékek. Ne csak étkezéskor terüljön az asztal, ülj le beszélgetni, van, akit megvigasztal. A család tagjai kapjanak figyelmet, legyen meglett korú, felnőtt, avagy gyermek. Legyen a karácsony végre igaz ünnep, hol a sérelmeink elfogynak, eltűnnek. A bánat helyébe végre a jókedv lépjen, s ez a boldog ünnep véget sose érjen. Yeah.
sosem vett utána még folytatjuk. Úgy hiszem, ezzel az előadással fiataljaink feltették az íre a pontot, hiszen betetőzték az ünnepi hangulatot, és még jobban elmélyítették a szívünkben karácsony üzenetét és örömét. Őrizzük meg sokáig magunkban ezt az örömet, ennek az előadásnak az emlékét, fiataljaink ragyogó tiszta tekintetét. És amikor úgy elkenődik meg, úgy elkenődünk, vagy elmúlik az ünnep hangulat, akkor idézzük fel magunkban, és majd újra mosolyra derül az arcunk. Külön köszönet Rolinak és Olinak, hogy összeállították az énekeket, nagyon szépek voltak. Köszönöm szépen mindannyiótoknak, hogy megörvendeztettetek bennünket ezzel a csodaszép előadással. Én ajánlom, hogy amikor csak találkozunk a fiataljainkkal, akkor rázzuk meg a kezüket, bíztassuk és bátorítsuk őket, mert ilyen dolgok születnek, hogyha összefognak. Kell őket lelkesíteni és bátorítani. Külön köszönet a kántor úrnak, hogy atyai szeretettel öltölik és gondoskodik fiataljainkról. Köszönjük szépen Istvánnak, és boldog névnapot is kívánok neki mindannyiunk nevében, és reméljük, hogy kapunk még tőletek ilyen csodaszép dolgokat a jövőben is. Thank you.
most, hogy már kimentek, külön köszönet a fényképészeknek is, akik felvették az előadást videóra. Amúgy mindegyiket megörökítettük. Én ajánlom, hogy akit érdekel, feliratkozhat, meg lehet kapni ezeknek az előadásoknak az anyagát, és valóban újra és újra vissza lehet őket nézni. És hogy aki gondolja, az jelentkezhet nálam. Köszönjük szépen!